Szegény Pista komám unta meg a dúgát, bánatába gondolt egyet, megkérte a Júlcsát, jöjjenek és fuladozzunk együtt. Húzzá! Amikor a kéménysöprő Esre hazament, belenézett a tükörbe, és azt mondta, hogy a koromhoz képest még jól nézett ki. Na és az ifjú Ara, ő is bizony sokszor kerül szóba különböző hálószobákban.